Fura egy história, ha az ember nemes kisasszonyt vesz feleségül. Molière, Danden György, vagy a Megcsalt férj című műve volt látható legutóbb a Kösziben. Ezt a színpadi élményt a kőbányai középiskolások ajándékba kapták az önkormányzattól. A szereplők több társulatból álltak össze a darab kedvéért. Nagyon fontos dolog az manapság, hogy ne csak azokat a darabokat lássák ezek a fiatalok, és ne csak a moziban a sok-sok krimit lássák, hanem egy olyan fajta nyelvezetet is halljanak a színpadról, ami Molière nyelvezete, ami a magyar nyelvnek is fordításban is egy nagyon szép része, és olyan emberi érzelmek jöjjenek le a színpadról, amiket máshol nem kapnak meg, csak a színházban. És manapság nagyon kevés a klasszikus előadás, éppen ezért nagyon-nagyon szükség van rá. A mű a 17. században nem nyerte el a közönség tetszését. Mára már viszont a középiskolások számára kötelező olvasmány, és napjainkban egyre inkább sikeres, nem csak a könyv, de a színpadi változata is. Féltünk, és arra számítottunk, hogy annyira semmit nem fognak érteni, hogy néma csöndbe végigülik, vagy más csinálnak. De nem így történt, hanem csöndbe voltak, amikor figyelni kellett, olyan rész volt, és bizony is, amikor poén volt, akár szövegben, akár a helyzetben, tehát magában a játékban, igen, reagáltak és jókat nevettek. Tehát ez nagyon jó, és ez mindig föl is tölt minket a színpadon, és aztán, hogy mondjam, egy ilyen örömjátszásá tud alakulni attól, hogy jön a visszajelzés a nézőktől. A mű arra keresi a választ, hogy meddig tartható fenn a látszat, ha egy házasság nélkülözi a szerelmet, és a feleket csupán az anyagi érdekek kötik össze. Molière vígjátékának címszereplője, Danden György, pontosan látja helyzetét. Érzi és tudja, hogy az ő angyalkája minden másodpercben megcsalja őt. Ez annyira nyilvánvaló számára, hogy úgy dönt, hogy harcba száll az igazáért. Én is úgy voltam vele, hogy a kötelező olvasmányokat elolvasni az mindig tologatja az ember, főleg ha olyan nyelvezetben van írva, amit az ember elkezd olvasni, és olvasva nem tudja annyira értelmezni, mert a szavak úgy jönnek egymás után, hogy nem szokták meg a mostani saját kamasz nyelvük mellett. Éppen ezért ez egy feladat, hogy akkor színészek, ha elmondják ezeket a szövegeket, akkor talán érthetővé válik, talán akkor érthetővé válik a történet számukra, és akkor olyan, mintha elolvasták volna, és látják, hogy egy írott műből, amit nehéz olvasni, hogyan lesz igazán valóság, hogyan lesz igazán háromdimenziós játék, és hogyan tudják mégis élvezni azt, amit olyan nyögve nyelvvel próbálnak elolvasni. A társulat tagjai azt szeretnék, ha ezt a művet minél több diáknak eljátszhatnák, bebizonyítva azt, hogy Molière-nek a 21. század színpadán is helye van.